orvosigazgató úrral, ezt szakmailag konzultáltam, mivel ez az ügy nem az ő alárendeltségbe tartozik, hanem az itteni vezetésnek az alárendeltségbe tartozik. Benne is volt, én nem szégyellem, és utólag meg is mondom, a jegyzőasszony is meg tudja mondani, én bátran mertem azt a kijelentést tenni, hogy igenis a fejjelentést én megtettem. De a család akkor, mikor ma odáig el kellett jutni, exhumálni kellett a beteg vagy a halottat, akkor már mindenki, a család azt mondta, hogy térjünk vissza. Képzeljük el egy ilyen családot, aki elveszte a feleségét, elveszte az édesanyjukat, elvesztik a nagymamák, mekkora fájdalom. És ahogy az Orvos Etikai Bizottságnál ezt megkonzultáltam, ebben volt egy kis orvosi mulasztás is. És ha úgy veszük, nem kicsi. Ezt a megyei kórház igazgatójánál és a jogszakértőjénél pontosítottam. Hát, az, hogy tehát visszamegyek még az én életembe, és többször fordult már az, hogy az az ellátás abban az épületben, amit történik, hogy ne minősítsem. És erről Tóth képviselő úrra egy párszor már konzultáltam, de még úgy érzem, mindig kevés. Ezért mertem most itt felállni, itt a nagy közönség előtt, hogy most már akkor nagy közönség előtt beszéljük meg, mert amit idáig beszélt, úgy látszik, alá volt csöpörve a szőnyeg alá. Attól függetlenül, ha esetleg a javaslatot kérnek, tudnék javasolni. Nagyon sok olyan katonai felcserünk van itt ebben a helyőségben, aki esetleg nagyon sok segítséget tudna nyújtani. Mert nálunk is volt a honvédségnél, nagyon sokszor nem volt vezetőorvos, meg orvos, és mégis meg lett oldva több ezer ember ellátása. Hát a pedagógusoknál. Ez már tényleg lerágott csont, hogy hogy lett igazgató itt valaki, vagy hogy nem lett igazgató. Erről már nem akarok beszélni, mert ez egy kicsit fáradalmas pont volt. Igaz, a megyei oktatás főosztályvezetővel konzultáltam ezt az ügyet is. Hát ő is egy-két dolgot mondott nekem, hogy ez valahogy túl nem biztos, hogy pontosan ment minden, mert az 1-11-hez, vagy a 10-34-hez valahogy matematika szempontból valahogy nem arányos. És az a legfájóbb ebbe is, hogy most már az a képviselők, akik most már nincsenek itt önök között, azok most már nyíltabban beszélnek, nem tudom miért, hogy ez hogy történt meg. A másik, amit meg furcsának találom, amikor én visszatettem a kérdést, hogy ez a régi 10 éves ügy, akkor 10 éven keresztül azok a képviselők hogy vették fel az életményüket, illetve a járandóságokat, ahogy beszélek, a tiszteletdíjat. Természetesen ezt sem tudtam abba hagyni, mert tudomásul vettem azt, hogy új igazgató lett, de azt, hogy személyem ellen olyan probléma történt, hogy munkahelyemen zaklasson az igazgatóasszony, személyemet lejárassa, magánéletemben durkáljon, vagy esetleg fenyegessen a férjével. Ezt nem tudtam, és a mai napig sem tudom lenyelni. Ezért dr. Szabó Máté, állampolgári jogok országgyűlési biztosához, illetve Ári Tamás, oktatási jogok biztosához fordultam egy levéllel, úgyhogy várom a kivizsgálásnak az eredményét, és kérem a polgármester urat is, hogy ebben segítő partner legyen. A másik az, amit megint fel szeretnék kérdezni, most valóban a Volánnál több buszt vásároltak. Igaz, hogy olyan buszt, ami már másik helyen már lassan kiselejtítés előtt állt. De kicsit azért furcsának találom, hogy mi szabadszállásiak, egyetlen egy busz kivételével milyen buszon utazunk. Kérném a polgármesterat, hogy lehet ebben segítséget nyújtson, mert az nem állapot, hogy elindulunk Kecskeméten és útközben lerobbanunk, vagy mint tegnap előtt, mikor jöttem hazafele, egy olyan sofőr jött erre, mert a mi buszunkat átvezényelték máshova, hogy ne mondjam, halálfélelme volt egy-két utasnak a buszon. Akkor mondjak talán jót is a sok rossz mellett. Állástennek azért a rendőrségünk az valahogy, legalábbis az én szintemben úgy érzem, hogy lehet, hogy megtaláltam a parancsnokkal azt a kapcsolatot és munkakapcsolatot, amivel egymást tudjuk segíteni. Nem hiszem el, ha ővel meg tudtam találni ezt a kapcsolatot, hogy máshol nem tudnám megtalálni. A másik, ami sajnos ebben vesztes vagyok,
nagyon a szívemen viseltem a lakótelepi bolt ellátását, ami még sajnos mai napig nem történt meg. Most már jönnek a hidegek. Hát azért a beteg volt nyugdíjas katonatársaim, polgári alkalmazottainknak kemény időszak következik. Hogy egyáltalán ez meg lesz oldva, vagy hogyan lesz megoldva. Sajnos a jogszabályok, amint tudom is, a jogszabályok sok mindent kötnek, de ezért kérném a képviselő urat is, hogy ebben segítséget kapjunk. Hát pillanatnak azt mondja, hogy elég volt ez a kérdés, erre szeretném a választ kapni. Köszönöm szépen. Szóval sok szeretettel köszöntök én is mindenkit. Ezek a kérdések, amik itt elhangoztak, azt hiszem, ebben Füleki úr is megerősít. Végül is egy ilyen konzultációnk volt ebben az ügyben, és akkor is mondtam, hogy semmi sem tökéletes. Azt hiszem, hogy ettől függetlenül valóban erre nem lehet hivatkozni. És azzal is akkor egyetértettem, és most is egyetértek, hogy nyilván amikor az orvos közszolgálatban van, akkor neki a tudása legjava alapján kell minden pillanatban teljesítenie. És ezek az esetek, amiket itt felsorolt, abban azt hiszem, hogy egy kicsit talán nem értette meg, hogy én nem a munkáltatója vagyok tulajdonképpen a kollégáimnak, én ugyanúgy lényegében mellérendelési viszonyban, legfeljebb kollegiálisan és legfeljebb emberileg tudom megbeszélni velük ezeket a hiányosságokat, amiket ön fölvetett. Abban az esetben, hogyha nyilvánvalóan valamilyen szakmai hiányosságbeli kérdésben lát elmaradást, azt minden további nélkül megfelelő jogi úton és egyéb helyen, nyilvánvalóan, amit ön már el is mondott, részben egy-egy esetben meg is tett, azt megteheti. Én továbbra is hangsúlyozom, én továbbra is szívesen állok a rendelkezésére, és nyilvánvalóan, amit tőlem telhető, én mindenféleképpen megteszem, de hangsúlyozom azt, hogy egyes kollégáim miként és hogyan működnek, akár ügyeleti ellátásban, akár a saját körzeti praxis ellátásukban, azt én úgy érzem, hogy nem kifejezetten csak rajtam kell elverni, de mondom, ettől függetlenül én szívesen állok rendelkezésére és megteszem. Azt azért a javaslataira röviden kitérve, én nem hiszem, hogy ezt teljes egészében komolyan gondolta, hogy lényegében egy hát középegészségügyi végzettségű ember úgymond állja azt a felelősséget, amit tulajdonképpen mi mondjuk egy-egy adott esetben ugyanúgy háttérben elviszünk. Ezt ő nem is viheti el, tehát jogilag sem lehet ezt elvárni tőle, és nem is teheti meg, bármennyire is lenne esetleg ez kifizetődőbb, vagy egyáltalán valamelyest is ön szerint jobb megoldás. Én úgy gondolom, hogy a betegek ellátása szempontjából semmiféleképpen nem. Mondom, hangsúlyozom, teljesen egyetértek benne, van mit tökéletesíteni a rendszeren, hangsúlyozom itt helyben is, de én azt hiszem, hogy máshol is. És azért az ügyeleti ellátás védelmében azért annyit elmondanék, hogy bizony, körbenézünk a környező településeken, vagy egyáltalán a környező régiókban, nagyon sok helyen akár szolgáltató látja el. Hát, ott is megkérdezheti, bizony nagyon sok panasz van ott is erre az ellátásra, és még úgymond nem is a helyi, vagy egyáltalán a saját praxisában dolgozó orvos látja el többnyire ezeket a szolgálatokat. És csak egy rövid megemlítés, nem olyan régen bizony hallottam, hogy amennyire ugye hangsúlyozzuk azt, hogy ilyen meg olyan rossz a magyar egészségügy. Továbbra is azt mondom, nem tökéletes, de ettől függetlenül az is kihangzik az egészből, hogy ebbe az egészségügybe dolgozó emberek, míg akik ezt az egész rendszert valamilyen szinten föntartják, és egyáltalán elviszik a terhet,
abban a pillanatban, így is már azt mondom, hogy a viszonylag a végét járjuk, és abban a pillanatban, hogyha bizony ebből a rendszerből mondjuk azért jóval több ember kerül ki, mint amennyit esetleg elbírna, akkor ez a rendszer nem fog működni, és ez már bizonyos területeken most is így van. És csak még egy adalék arra, hogy ez a rossz rendszer azért mégis mennyire csábító, hogy bizony a Nagy-Britanniából, hangsúlyozom, Nagy-Britanniában ez a rendszer úgy működik, csak az ügyeletre vonatkoztatva, hogy ott kórházi ügyeletek vannak, nincs ilyen körzetesített vagy akár helyi ügyeleti szint, és ott bizony egy-egy ügyeletben 80-100 ember fordul meg, 5-6 órákat kell várni egy-egy betegnek, mire ellátásra kerül Nagy-Britanniába. Tehát azért mondom, hogy én nem mondom, és hangsúlyozom, egyetértek sok mindenbe, de látni kell azt is, hogy milyen pozitívumai, vagy egyáltalán mit lehet még ebből a rendszerből most is egyáltalán kihozni, és mit lehet tulajdonképpen segíteni azon, hogy ez a rendszer jobban és egyáltalán olajzottabban működjön. Látni kell azt is, hogy ebben a rendszerben nagyon sok nyugdíjas kollega dolgozik, nincsen helyette más. Nincs, aki tulajdonképpen beálljon helyébe. És ez azt hiszem, hogy épp elég ahhoz, hogy nem kifejezetten a védelmet maga, én is azt mondom, hogy a Hippokrateszi eskü mindenki tulajdonképpen ott a beteg mellett minősít, és ezt azt hiszem, hogy mindenkinek föl is kell vállalni. Én ennyit tudok mondani. Köszönöm szépen Füleki úrnak a jelzését a buszokkal kapcsolatban. Felírtam, és intézkedni fogunk, hogy a Volánnal felveszem a kapcsolatot, hogy ezen a számomra is érthetetlen állapoton akkor változtassanak, hogy miért ide kerülnek mindig a legrosszabb buszok. Én magam nem szoktam busszal lejárni, megmondom őszintén, és így személyes tapasztalatom nincsen. Van-e valakinek még kérdése? Tessék, parancsoljon! Köszönöm szépen a... Én is köszönöm.